Olá Kálmán 2021-ben a Liszt Ferenc Zeneművészeti Egyetem jazz tanszékének végzős hallgatója. Fiatalkora ellenére számos hazai és nemzetközi sikert ért el, saját zenekarával és neves művészek formációival több ízben fellépett Európa híres jazzklubjaiban és fesztiváljain. Kiemelkedő tanulmányi és szakmai eredményeit Ablakos Lakatos Dezső és nemzeti felsőoktatási ösztöndíjakkal ismerték el. Kálmán célja, hogy zenekarára írt kompozícióit, játékát külföldi nagy presztízsű termekben is megmutathassa, és ezzel a magyar jazz új generációját is pozícionálja a nemzetközi zenei szcénában. Alapvetően zenész családba születtem, és édesanyám, édesapám és testvérem Krisztián is mindannyian zenészek vagyunk. Édesapám koncertjeit hallgatva mindig nagyon jó szaxofonosokkal játszott, és annyira megtetszett ez a hangszer, hogy egyszer csak mondtam nekik, hogy szeretném kipróbálni, meg vegyünk egy szaxofont, és akkor így másfél évvel a Bartók Konziba való felvételi előtt kezdtem el tanulni rajta. Hál' Istennek sikerült is a felvételim a konzervatóriumba, és ott tanultam Kolman Gábornál 4 évet. Majd felvételiztem a Zeneakadémiára, ahol meg Borbé Mihálytól és Elek Istvántól és Bacsó Kristóftól van szerencsém tanulni még a mai napig is. Jelenleg több formációval is dolgozom együtt, ebből kiemelve például mondanám az Olá Krisztián Kvartettet, így a bátyám zenekarát. Emellett édesapám formációjában is szerepelek, az Olá Kálmán Szeptetben, akikkel volt szerencsénk föllépni a Művészetek Palotájában, ahol John Patitucci volt a sztár vendég, és hát el sem hittem, hogy én játszhatom egy ekkora névvel. Például tavaly fölvettünk saját zenekarommal egy stúdióklippet, két saját szerzeményemből. Az egyik az Impromptu nevet viseli, a másik pedig a Donatella nevet. És az egyikben erősebbek a romantikus zenei hatások, a másikban inkább a barokk zenei hatások. De alapvetően mind a kettő meg a jazz műfajába sorolható be, mivel improvizatív műfaj. Amikor megtudtam, hogy megkapom a Junior Prima díjat, hihetetlenül boldog voltam. És egyben belém jött egy olyan érzés is, hogy ez egy nagy felelősség is egyben.